Hello mindenkinek, üdvözlet a havasjeges Cocktail Cityből, amely egy amerikai típusú város, és amelyet a szokásos hétfői City Skylines 2 tartalomban most tovább fogunk fejleszteni. Az előző 2 alkalommal már lefektettük az alapokat. Ez a város Vancouver város térképére épült, és Vancouver városi maga az úthálózat is, amelyet tulajdonképpen véletlen folytán, mert nem tudtam, hogy ez lesz belőle, készen meg is kaptam, így most már ebben lehet tovább fejleszteni a várost, és az előző alkalommal sikerült egy villamost is megépíteni itt a sétáló utcán keresztül. Ennek a városnak az a sajátossága, hogy csak amerikai típusú épületeket használok benne, vagy legalábbis zömmel amerikai típusú épületeket. Nyilván azért ezt a képet át fogja írni egy picikét az, hogy 3 új Content Creator Pack is jelenik meg holnap, azaz 2025. március 18-án a City Skylines 2-höz, plusz még egy ingyenes frissítés is, mindezt azért, mert 10 éves a City Skylines mint brand, tehát pontosan 10 évvel ezelőtt, 2025. március 10-én jött ki a City Skylines 1-nek a PC-s változata. Ezzel kapcsolatosan pedig én is további tartalmakat tervezek, mint például egy 10-es listát arról, hogy miért érdemes még ma is a City Skylines 1-jel, vagyis az alap City Skylines-szal játszani, valamint szeretnék a Region Pack-ekről is egy összehasonlító tartalmat készíteni. Ezeket majd a következő hetekben fogjátok látni, hiszen egyéb más játékok is pörögnek most, a szerdai szimulációban a Blood Bar Tycoon, péntekenként pedig a Civilization, ahol éppen egy világháború közepébe csöppentünk, pontosabban szövetség nyomán sikerült elindítani egy világháborút. Most viszont lépjünk vissza a City Skylines 2-nek a világába. Azt kell, hogy mondjam, kivételesen aktuálisak vagyunk, mert most nem hétfőn, hanem kedden jelenik meg az új tartalom. Ez az aktualitás, úgyhogy nem fog sokáig tartani, ha te már kedden nézed meg ezt a tartalmat, addigra már meg is jelent a frissítés is, meg a 3 új Content Creator Pack, amelyet nektek majd be is fogok mutatni itt ezen a csatornán. Úgyhogy ezzel összefüggésben, hogyha tetszenek ki az ilyen tartalmak, akkor kérlek szépen egy feliratkozással ezt jelez. Most pedig csapjunk bele az építkezésbe, ez a szokásos hétfői City Skylines tartalom, egy rövid főcím, és aztán kezdünk. Cocktail Citynek pedig az a sajátossága, hogy észak-kelet-amerikai, illetve dél-nyugat-amerikai épületeket is használok benne. Jelen pillanatban ez a Franklin Street, ami képezi a demarkációs vonalat, és amit mindjárt át is fogok nevezni, mondjuk Border Avenue-ra, vagyis Határsugár útra. Lehetne persze Border Boulevard is, az még talán jobban hangzana, de én úgy látom, hogy miután egyenes útról van szó, hát úgy nagyjából, jó, akkor legyen Border Boulevard, vagyis Határkörút. Mivel nem teljesen egyenes az út, ezért akkor ez az, ami a választó vonalat képezi a nyugati, illetve a keleti stílusú amerikai házak között. A mai résznek pedig az lenne a feladata, hogy előkészítsük a leendő tartalmakra a városunkat. Ezek sorrendben a Dragon Gate, a Mediterranean Heritage, illetve a Leisure Venues.
Én azt gondolom, hogy mivel a Dragon Gate az egy kínai típusú tartalom, a Mediterranean Heritage pedig egy olasz-mediterrán spanyol típusú tartalom, ezért itt majd leginkább a leisure venues-t fogom tudni alkalmazni, de valószínűleg 3 régebbi városomba fogom majd megmutatni ezeket a tartalmakat. Viszont, amit már most megtehetünk, az az, hogy elkezdjük kialakítani a helyet egy leendő sétáló utcának. Én úgy gondolom, hogy talán ezt a Wood Street-et itt lehet sétáló utcává tenni, mert hogy itt fog majd menni a 2-es számú villamosvonal. Úgyhogy ezzel indítunk, hogy itt szépen kitiltjuk az autókat. Nincs itt akkora nagy forgalom, viszont itt szépen majd le tud ez kanyarodni egészen a Bloody Mary nevezetű gyárnegyedig. Tehát ide szeretnék majd egy 2-es számú villamosvonalat. Szerintem ezt úgy fogjuk tudni megcsinálni, hogyha itt valahol mellette fog eljönni az út. Lehet, hogy magát a villanyt már meg is építem, úgy ide, és ezt simán arrébb lehet takarítani, az nem para, csak akkor már a távvezeték se legyen itt, pontosabban kerüljön be így. Ez a 2-es számú villamosvonal lesz, ami majd a gyárnegyedet fogja kiszolgálni. Ez a kereszteződés nagyon merész itt, de hogyha ezt itt ki tudjuk lőni, akkor szerintem teljesen jó lesz. A zebrák kimehetnek, gyakorlatilag elég, hogyha itt van zebra. Így is át fognak tudni jutni. És akkor innét a tuja egészen idáig vissza fog tudni menni. Úgy is van. És a többi pedig már sokkal egyszerűbb. Itt találkozik majd az 1-essel, és akkor így lehet ezt majd itt folytatni. Ide szeretnék már valamilyen kis közösségi teret kialakítani, ami azt jelenti, hogy ide majd valamilyen parkosabb rész jöhet. Nagy valószínűséggel már az új típusú parkokból szeretnék építkezni, mert hogy rengeteg új parkot is fogunk kapni, mind a frissítésekkel, mind pedig az ingyenes csomagokkal. De ne szaladjunk ennyire előre, hanem nézzük először is, hogy mi is ez az egész, mi az, hogy most rengeteg új frissítést kapunk a City Skylines 2-höz, illetve a City Skylines 1-hez is. Először is, mint ahogyan már mondtam, 10 éves lett a City Skylines brand, és ennek alkalmából kapjuk ezt a rengeteg csomagot. Ingyenes frissítések is fognak megjelenni, március 18-án jön a City Skylines 2-nek az ingyenes patch-e, illetve 3 Content Creator Pack, amelyek már fizetősek lesznek, de hogyha te a Waterfront Pass-t megvetted, vagy előzetesen 50 euró helyett 90 eurót fizettél ki a City Skylines 2-ért, amely az alapjátéktól kezdve egészen a 2025 második negyedévében megjelenő Bridges and Ports kiegészítőig bezárólag minden csomagot tartalmaz, akkor ezt a 3 Content Creator Packet kvázi ingyen megkapod. Volt kérdésként, illetve fölmerült kérdésként, hogy mi ez, hogy most 3 Content Creator Packet is kapunk pluszba, hát nem elég az a 8 ingyenes, és ugyan már ki fogja ezt megvenni. Nos, az a helyzet, hogy miután a Beach Propertiesnek volt egy fiaskója, azután született meg ott fent, a Paradoxnál az a döntés, hogy akkor adjunk 3 kiegészítőt ingyen, már azok számára, akik előzetesen megvették a játékot, hogy így is erősítsük a bizalmat.
a játék iránt, hiszen a játék még mindig vegyes értékeléssel áll, ami nem túlságosan jó, de hát van miből fejlődni, azt lehet mondani, hogy innét szép nyerni, úgyhogy valószínűleg, hogy ez is majd jobb lesz idővel. Tehát március 18-án jön egy ingyenes, frissítő csomag, amely azt hiszem 10 új parkot fog tartalmazni. Ezek között elég sok lesz már így előjáróban, ezt elmondhatom, ami a Chirpy-re, vagyis erre a dagadt kék madárra hajaz. Nem tudom, hogy ez feltétlenül jó-e, én nem vagyok oda a Chirpyért, de nyilván ez a játéknak egy brandje, a játéknak ez a szimbóluma, úgyhogy akkor maradjunk meg ennél. És március 25-én pedig jön a második adagja a frissítéseknek, ami viszont már a City Skylines 1-jel kapcsolatosan jön ki. Ezt is sokan kérdezték, hogy miért kell a City Skylines 1-et fejleszteni még mindig, hát hiszen ez most már egy 10 éves játék. Egyrésztről azért, mert hogy a konzolos verziója a CS2-nek még mindig nem jelent meg, ennek következtében pedig próbálják a CS1, illetve a CS1 Remastered-nek a brandjét életben tartani. Másrésztről viszont én úgy gondolom, hogy egyébként még mindig lehet a CS1-jel játszani, és bizonyos szempontokból, például közlekedési lehetőségek szempontjából még mindig jobb, mint a CS2, és ez még egy jó darabig így is lesz majd. Úgyhogy ezzel összefüggésben én is tervezek majd egy ilyen típusú tartalmat. Beszéljünk most akkor a haditervről, hogy mi az, amit én szeretnék a City Skylines 10 éves születésnapja alkalmából, milyen újabb tartalmakkal készülök. Most március 15-én készítem nektek ezt a tartalmat, úgyhogy ahelyett, hogy meghallgattam volna, hogy melyik politikus mit üzen Brüsszelnek, és milyen agymenéseik vannak, inkább tartalmat gyártok. Ez március 17-én fog megjelenni. Szokták egyébként mondani azt, hogy mikor hiszünk színésznek, újságírónak, politikusnak, hát akkor, amikor a ló legel a sírján. Úgyhogy ehelyett úgy gondoltam, hogy inkább jobb, hogyha videót készítek. És ez március 17-én fog megjelenni, hétfői nap, március 18-án pedig kijön az első frissítés. Most egy kicsit megváltozott a dolog, mert amíg a frissítések napján kaptunk a legnagyobb Cities content creatoröktől, illetve játékosoktól információkat azzal kapcsolatosan, hogy mi lesz majd a leendő tartalomban, tehát kvázi a megjelenés napján. Most már 4 nappal előbb, tehát pénteken, azt gondolom, hogy ez egy teljesen összehangolt akció volt, mert pénteken 3 óra és 4 óra között délután elkezdtek megjelenni ezek a videók, hogy akkor mire is számíthatunk az ingyenes frissítésből, illetve a City Skylines 2 3 új Content Creator packjéből. Nekem itt az a személyes véleményem, hogy egy picikét lelőtték a poént, de persze értem az okát, hogy miért kellett most ezt ilyen korán kitálalni. Nyilvánvalóan ez a Paradoxnak, illetve a Colossal Ordersnek a jóváhagyásával történt. Egy promóról van szó, próbálták a tartalmukat promotálni, mert hogy az nagyon jó kérdés, hogy 8 darab Region Pack után ugyan aki nem ingyenesen, kvázi ingyenesen rendelkezik ezekkel a Content Creator Pack-ekkel, ki fogja megvenni őket. Alsó hangon gondolom, hogy 6-7 euróba fognak kerülni, tehát akkor a 3 csomag az úgy összesen 20 euró, vagy több. Úgyhogy ezzel összefüggésben arra gondoltam, hogy a következő City Skylines 2 rendes hétfői tartalomban, mivel nekem meg lesznek ezek a Content Creator pack-ek, mind a 3 Content Creator packet be fogom mutatni, tehát Gábor napján, március 24-én, a hétfői City Skylines tartalomban mind a 3 Content Creator packről kaphattok egy általános képet, és
Nem is a teljesség igényével fogom bemutatni ezeket a tartalmakat, hiszen mindenki látja, hogy az egyes tartalmakban mik azok, amik szerepelhetnek, hogyha fölmegy a Steamnek az oldalára, hanem inkább olyan módon, hogy hol érdemes őket alkalmazni, milyen városban érdemes őket használni, úgyhogy az a haditerv, hogy 3 különböző, már létező városomba fogom ezeket a Content Creator packeket megépíteni. Nem akarom azt, hogy egyetlen egy városban mindegyik megjelenjen, mert akkor az egész város az eléggé kaotikus lesz, hogy úgy mondjam, az olyan, mint amikor mindent összeöntünk, meg összefőzünk, és akkor abból lesz a moslék. Tehát az lenne a terv, hogy 3 különböző városban mutatom meg ezt a 3 különböző tartalmat. Előzetesen azt gondolom, hogy a 3 tartalom közül ugye az egyik az egy kínai tartalom lesz, méghozzá nagyon szép kínai épületekkel, ezekkel a tradicionális ázsiai házakkal, medium rezidentálokkal, a másik, a Mediterranean Heritage, az megint csak egy nagyon szép tartalomnak ígérkezik, különböző spanyol, olasz és így tovább mediterrán házakkal, de ami azt gondolom, hogy talán must have content lehet, az a leisure venues, ugyanis ez újfajta parkokat, akváriumot, kocsmákat és így tovább ad hozzá ehhez a játékhoz, viszont mind a 3-at meg fogom építeni, mind a 3-at be fogom majd nektek mutatni. Ez a City Skylines 2, amit tervezek, majd jövő hétfőre, és az utána levő hetekben valamikor pedig szeretnék egy nagy összehasonlító tartalmat a különböző region packekről is, hogy végül is melyiket érdemes letölteni, mert hogy ez egyáltalán nem mindegy, nem azért, mert ezért fizetni kell, hanem azért, mert a helyet azt nagyon zabálja, tehát gyakorlatilag azt kell, hogy mondjam, hogy igencsak megnövekedett a City Skylines 2-nek a tárhely igénye, azáltal, hogyha te mind a 8 region packet le akarod tölteni. Természetesen vannak egyéb megoldások, például Skywish, amivel ezt meg lehet oldani, de hát az sem mindegy egyébként, hogy mennyire veszi igénybe a gépet, és itt nem a tárhelyre gondolok, hanem az egyéb memória igényre. Valamint nem is biztos, hogy valaki szeretné azt, hogy minden ilyen típusú tartalom legyen letöltve, mert eléggé bonyolítja az amúgy sem nagyon egyszerű kezelőfelületet. Tehát ennek megfelelően a CS2-ben mindenképpen úgy érzem, hogy kell még egy ilyen fajta összehasonlító tartalom, amelyet majd heteken belül fogtok látni, hogy melyik region packet érdemes választani a különböző szempontok alapján. A CS1-jel kapcsolatosan pedig tervezek egy top 10 tartalmat, 10 érvem van arra, hogy miért érdemes még mindig a City Skylines 1-et játszani, valamint hamarosan folytatni fogom, ezt időhiány miatt hagytam abba, tulajdonképpen most mindent időhiány miatt hagyok abba, mert heti 55-60 óra leadása az eléggé igénybe veszi az embert, és örül neki, hogyha akár heti 2 vagy 3 tartalmat tud gyártani, de ez áprilissal majd meg fog változni. Április 11-e nem csak az áprilisi törvényeknek a napja, hanem az én felszabadulásom, idézőjelben napja is, mert onnantól kezdve már azért sokkal könnyebb lesz, jön a tavaszi szünet, utána május 1 környékén meg megint lesz egy kis szünet, úgyhogy onnantól kezdve már így veszünk egy nagy levegőt, és akkor már sokkal több tartalmat fogok tudni csinálni. Viszont mondom, hogy tervezek még mindenképpen a City Skylines 1-nek a bemutatását, hogy folytassam lépésről lépésre, valamint természetesen lesz majd, hogy egy stream formájában lesz, vagy egy extra rendes videó formájában a City Skylines 1-nek a 2 Content Creator packje,
is, amit be fogok majd mutatni, ezek március 25-én fognak érkezni. Az ingyenes frissítéssel a CS1-hez, amely szintén tartalmazni fog egyébként parkokat. A jó kis villamosos parkot már eleve kiszúrtam, hogy ezt mindenképpen elsők között fogom megépíteni. Kapunk még 2 darab nem ingyenes Content Creator Packet is, az egyik a Countryside névre hallgat, amely tartalom az a vidéki amerikai házakat, rencseket fogja megidézni, a másik pedig az Emerging Downtown névre hallgat, amely pedig nagyvárosi contemporary, vagyis kortárs, modern épületeket fog tartalmazni. Nekem kicsit az volt az érzésem, hogy az Emerging Downtown az nagyon fog hasonlítani az Urban Promenade-re, vagyis különböző medium density rezidentálokat tudunk majd építeni. Ugye a City Skylines 1-ben a medium density residentál fogalma az ismeretlen, mert nem lehet ilyen zónákat kijelölni, de a high density residentálok között azért vannak apróbbak, vagy mondjuk így, hogy közepes méretű épületek, tehát ezért mondom azt, hogy medium density residentálokról beszélhetünk. Egyébként nem lett volna baj, hogyha a City Skylines 1-be is bevezetik ezt a medium density residentált, de azt gondolom, hogy ez már olyan szinten bonyolította volna meg a dolgokat, és olyan szinten nyúltak volna bele a rendszerbe, hogy nem akarták már ezt így bolygatni. Az viszont nagyon szép, még akkor is, hogyha a konzolosok miatt van a dolog, hogy fejlesztik folyamatosan a CS1-et is, és azt gondolom, hogy abszolút releváns a mai napig, hogy azzal is játszunk. Tényleg én még mindig nagyon jól el tudok vele lenni, mert hogy még azt gondolom, hogy talán 2026-27-ig is kitarthat ez a brand, addig bizonyos szempontokból még többet fog tudni, mint a City Skylines 2, túl azon, hogy nyilván a City Skylines 2 az grafikában, vagy mondjuk akár az utaknak a felépítésében, illetve részben rugalmasságban is veri a CS1-et. És ezzel összefüggésben akkor még 2 dologra hívnám fel a figyelmet, mint minden új City Skylines 1 kiegészítő, illetve Content Creator Pack előtt pár napig ingyenesen el tudjátok érni a CS1-et, illetve van egy olyan lehetőség is, hogy föl lehet iratkozni havidíjasan a City Skylines 1-re, ami azt jelenti, mint az Europa Universalis 4 esetében, hogyha egy havidíjat lefizetsz, ez 10 euró, de vannak kedvezmények, akkor ingyenesen hozzáférsz az összes City Skylines DLC-hez. Nem tudom, hogy ki fog ezzel élni, de alapvetően nem rossz dolog, hogy ezt bevezették, bár egy kicsikét megkésettnek érzem, nyugodtan, amikor már volt 10 darab DLC és 40 féle Content Creator Pack, ezt már akkor is bevezethették volna. Én egyébként az Europa Universalisnál próbáltam ezt ki, ott akkor 5 eurót kellett fizetni, de ez pár évvel ezelőtt volt, és valóban minden kiegészítő tartalomhoz hozzá tudott férni az ember. 1-2 hónapig játszottam vele, és aztán az EU4-et én elengedtem, mert ez nem feltétlenül az én világom, összesen 40 órám van benne, de ettől függetlenül az élmény az jó volt, és olcsóbban meg lehetett oldani így, mint hogyha egy kiegészítőért fizetne az ember 10 eurót, és esetleg nem olyan sokáig használná az adott játékot. Nézzük akkor az építkezést, mivel némi probléma volt az egészségüggyel, ezért úgy döntöttem, hogy akkor átépítem itt a kórházat, áttelepítem, és rögtön akkor a környezetét is elkezdtem kialakítani, és nekem nagyon tetszik ez az Urban Promenade típusú épület, úgyhogy arra gondoltam, hogy most ezt a kórházat
vegyük körbe ilyen urban promenades-es épületekkel, mixed rezidentálokkal. Az egyébként észrevehető, hogy a CS2-ben nagyon nyomják ezeket a mixed rezidentálokat, tehát az új Content Creator pack-ekben is ezek a mixed residentálok, vagy szolgáltató házak, ugye ez az a típusú épület, ami alul üzlet, felül pedig lakásként funkcionál, mind a Dragon Gate-ben, mind pedig a Mediterranean Heritage-ben ilyen típusú épületekre számíthatunk, ami egyébként nem is baj, hiszen nagyon jó ez, hogy vannak ilyen multifunkcis épületek, amit én még mindig hiányolok, hogy egy kicsikét a gyárépületeket fejlesszük, most már a parkok fejlesztését, azt meg fogjuk kapni mind az ingyenes, mind pedig a fizetős Content Creator pack-ek által, de a gyárakat még szívesen látnám, hogyan lesznek változatosabbak. Itt pedig rakom le a UK típusú signature buildingeket, mert ezek jó kis tapasztalati pontokat fognak adni, és ugye ingyenesen elérhetőek. 7. szinten vagyunk, tehát nagy épületeket még nem tudok elérni, ez majd csak a 8. szinten lehetséges. Én arra gondoltam, hogy most kivételesen ebben a városban akkor tartsuk meg a szintezettséget, és a 8. szintig fogjuk ma játszani, mivel ez most ilyen előzetes tartalom a nagy tartalmak előtt, ezért ezt rövidebbre szánom, viszont az a tervem ebben a városban, hogy próbáljuk meg akkor anyagilag jól megizmosítani magunkat, érjük el legalább a 30-40 ezres profitot. Most 10-valahány ezernél tartunk, tehát erre még mindenképpen rá kell majd gyúrni. És amit én ebben a részben leginkább felfedeztem, az a sétáló utcáknak a használata. Eddig nem használtam olyan nagyon őket, de most látom, hogy nagyon jó abból a szempontból, sokkal jobb ezeknek a sétáló utcáknak a használata, mint a gyalogutaknak, mert ugye emellett lehet is zónázni, viszont az autóforgalmat azt kvázi teljesen ki lehet tiltani a sétáló utcák mellől, úgyhogy ez mindenképpen egy olyan dolog, amit szerintem érdemesebb, szélesebb körben is alkalmazni. Itt, hogy normálisan jelenjen meg a zóna, ez a másik, amit akartam mutatni, illetve felfedeztem, érdemes lehatárolni ilyen gyalogúttal, és akkor már így rendesen be fog épülni mellé. És így szépen körbevettük a kórházat, ilyen szolgáltató házakkal, nagyon jók egyébként ezek az Urban Promenades házak, nekem nagyon tetszenek, és jó kiegészítést is adnak a különböző keleti, illetve nyugati stílusú amerikai épületek mellé. Folytatva az építkezést, akkor beszélnék arról, hogy mik az érzéseim a City Skylines 2-vel kapcsolatosan, mert hogy az azért látszik, hogy milyen irányba megy el a CS2. Egyelőre ott tartunk, hogy rendes DLC még nem jelent meg. Ugye a Content Creator Pack és a DLC között az a különbség, hogy a Content Creator Pack az csak újabb épületeket ad hozzá a játékhoz, míg a rendes DLC az valamilyen újabb fajta játékmechanikát is fog kínálni. Hogyha ott vagyunk, hogy mondjuk a City Skylines 1-et nézzük, akkor a CS1-ben mondjuk egy olyan, ami újfajta vasútállomásokat ad, mondjuk a Train Stations, az egy Content Creator Pack, mert az csak újabb épületeket ad, míg a Financial District, ami bankokat, illetve a tőzsdét adja, mivel az újabb játékmechanikát tartalmaz, ezért az már DLC-nek minősül. És ugye most ott tartunk, hogy az első nagy DLC, amely
újabb játékmechanikákat fog adni, az 2025 második negyedévében jelenik meg. Én most azt valószínűsíteném, hogy ez május-június, tehát nem előbb, mert most tele leszünk tartalmakkal, úgyhogy addig nincs is ennek értelme. Nyilvánvalóan azért előbb jelennek meg a különböző content creator pack-ek, mert hogy ott kevésbé kell belenyúlni a játékba, hogyha kvázi csak új épületek, vagy új propok jönnek a játékba, mint amikor teljesen új játékmechanikát kell beletenni, az általában újabb menü, ponttal jár, és így tovább. És ezzel kapcsolatosan szerintem azért már látszik, hogy a CS2 az milyen irányban indult el. Egyelőre ott tartunk, hogy újabb tartalmakat, azokat kapunk, de nem mondanám, hogy igazán bátrak lennének a készítők. Lehet, hogy a DLC-kkel ez meg fog változni, és azért van is ennek egy jele, mert hogy a City Skylines 2-nek, illetve a City Skylines-nak a Facebook oldalán elkezdték azt kérdezgetni, hogy mi a fontos a városépítésnél. Ezzel kapcsolatosan a CS1-ben azt láthattuk, hogy volt egy pont, nagyjából úgy a Parklife környékén, vagy talán még egy picikét előbb is, amikor eldőlt az, hogy a felhasználóknak nem elsősorban az a fontos, hogy funkciójában is teljes körű legyen egy város, hanem inkább az, hogy esztétikus városokat tervezzenek. Tehát a City Skylines 1-ben, körülbelül mondom a Parklife kiegészítőtől kezdve, az volt a cél, hogy minél inkább rámenjenek az esztétikára és kevésbé a funkcionalitásra. Mondok például egy olyat, hogyha mondjuk időközönként teszem azt, járványok lennének a városban, amit kezelnünk kéne, akkor az egy olyan dolog lenne, ami a játéknak a funkcionalitását erősíteni, vagy mondjuk időközönként beütnének különböző gazdasági válságok, és akkor valahogyan kezelni kéne a krízist. És nem ebbe az irányba ment el a City Skylines, és a 2-es sem ebbe az irányba megy el, hanem alapvetően arról beszélhetünk, hogy az a lényeg, hogy minél szebb várost építsünk, és ilyen értelemben a City Skylines 2 az egy olyan játék, amely nem tartalmaz komolyabb kihívásokat. Ez egy nagyon erős állítás, de ezt azzal tudom alátámasztani, hogy gyakorlatilag építjük a várost, és a városépítés szépségében tudunk elmerülni, de olyan nagyon komoly kihívásokkal nem nagyon szoktunk találkozni a játékban. Nem azt mondom, hogy egyáltalán nem, de hogyha például összevetjük egy hasonló típusú játékkal, már csak a műfaja hasonló, a Timberborn és városépítő játék, ott bizony vannak nagyon kemény helyzetek is, vagy például itt a csatornán már egy rész erejéig bemutatott Surviving the Aftermath-nél is bizony számolhatunk azzal, hogy akár az egész településünk oda lesz. A CS1-ben ez pedig csak a Natural Disasters alkalmával lehet megfigyelni, és ott is azért, mert hogy a SimCity-s örökséget tovább vive úgy gondolták a készítők, hogy kellenek a játékba a katasztrófák. Egy fun fact egyébként, hogy az egyetlen egy olyan DLC, amit sokkal később vettem meg, mint ahogyan megjelent, ez a Natural Disasters volt nekem, és azt is csak akkor, amikor felfedeztem, hogy hát itt nem csak katasztrófák vannak, hanem amúgy tök hasznos cuccokat is kaptunk hozzá. Például a különböző rádióantennákat, amelynek a CS1-ben akkor még csak a lakosság tájékoztatása volt a funkciója, a boldogságukhoz nem járult hozzá, viszont ha megépítettük őket, már akkor is nagyon jól tudtak kinézni.
és ezért vettem meg aztán utólag. Tehát az nagyon látszik, hogy a városépítés egyelőre az esztétikum irányába ment el, és nem feltétlenül a funkcionalitás irányába. Ez lehet, hogy a későbbiekben majd megváltozik, de most még ott tartunk, hogy minél több épületet adjanak hozzá a játékhoz, és az, hogy most már körülbelül 10 vagy 11 különböző iskolát tudunk építeni, a CS1-ben megtalálható 4 vagy 5 iskolához képest, itt az általános iskolákra gondolok, az bizony egy igen komoly verseny előnyt jelenthet majd a City Skylines 1-jel szemben. Hiszen ugye egy újfajta játék az újfajta megközelítést is kell, hogy jelentsen, legalábbis az én értelmezésemben. Úgyhogy ennek megfelelően most még ebbe az irányba megyünk, aztán meglátjuk, hogy majd a későbbiekben ez merre fele fog fejlődni. Tényleg vannak lehetőségek a játékban. Most egyelőre javítsuk itt a városban az oktatást, fejlesszük egy kicsit. Most már eléggé jól állunk anyagilag, úgyhogy nem lesz ebből semmi probléma, hogyha én még egy iskolát építek. Az északi iskola akkor ellátja Cuba Libre környékét, a déli pedig, amit sikerült ilyen hegyes dombos terepre építeni, akkor ide pedig majd a kozmopolitan körzetes gyerekek járhatnak. És ez a rész itt szinte kínálja magát arra, hogy ide én sorházakat építsek. Ha ezzel a technikával lehatároljuk, akkor normálisan is fognak ezek a sorházak beépülni. Kicsit olyan lesz, mint Manhattannél a 105. utca környékén, amikor már megyünk a Harlem felé, és az sugárút mentén sorakoznak ezek a jó kis sorházak. Itt még egyel több parkolót is be fogok építeni, mert a kapacitás már nem elegendő. Jók ezek az új típusú parkolók. Másik kérdés, hogy ugyan kisebbek, mint a régiek, de nagyobb kapacitásúak. Lehetséges, hogy a régieknek is meg kéne növelni a kapacitását, mert az a tapasztalatom, hogy nagyon sok parkolót kell építeni ahhoz, hogyha az ember nem akarja, hogy az utcán áldogáljanak az autók, így is tele van autóval. Az összes utca pedig még nem vagyunk 11 000-en sem. Úgy tűnik, hogy akkor ez az a probléma, amire jobban kell figyelni a City Skylines 2-ben, még az átlagosnál is. Ugye a City Skylines 1-ben is vannak parkolók, de ott nincsen igazából jelentőségük, mert úgynevezett zsebautók, pakitkárok vannak, amik lényegében csak ilyen fiktív autók, tehát ott nincsen annak jelentősége, hogy mennyi parkolót épít az ember, csak jól néznek ki ezek a parkolók. Itt viszont nagyon is van jelentősége, és ugye az egyik oldala a dolognak, hogy jó persze ezeket a sétáló utcákat megépíteni, de minél több sétáló utcát épít az ember, annál nagyobb annak az esélye, hogy a többi úton viszont zsúfoltság lesz, úgyhogy itt nyilván majd okosan kell dönteni ebben, meg kell találni valami egészséges egyensúlyt aközött, hogy mennyi sétáló utcát építünk. Most én azt a taktikát vagy stratégiát folytatom, hogy azoknál a helyeknél, ahol egyébként ilyen kis gyalogutak lennének, azokat átépítem sétáló utcává, ami azért jó, mert a sétáló utcák mellett akkor már a zónákat is ki lehet alakítani. Itt elsősorban az ilyen kis parkokra gondolok, amiket remekül be lehet építeni a sétáló utcák, és akkor így nem fog növekedni a zsúfoltság, mert hogy a sétáló utcák helyén levő gyalogutakon amúgy is csak emberek mentek volna. Itt viszont most megpróbálok egy ilyen érdekesebb
megoldást, hogy teljesen ide beépítek egy ilyen kerengőt, csak sétáló utcával. Nekem egyébként ez a sétáló utca eléggé szélesnek tűnik, de ettől függetlenül elég jól és sokoldalúan lehet alkalmazni. Ha már úgyis a parkolókról volt szó, akkor építsünk még egyet. Jöhet ez a nagyméretű parkolóház, amelyik az egyik frissítéssel került be. Én ezt szerettem a legjobban, 220-as kapacitással rendelkezik, és ez bővíthető egészen 300-ig. Itt most egy kis lyuk keletkezett az üzletek között, nem minden épült be, úgy, ahogy szerettem volna, de semmi probléma nincsen. Itt ezt meg lehet oldani már rendes gyalogutakkal, különösen, hogyha levesszük azt, hogy szál egyenesen menjen ez az út. És akkor majd így lehet erről tovább gondolkodni. Ez az egész negyed, a Cosmopolitan, ez észak-kelet-amerikai stílusú lesz. Mindig azt akarom mondani, hogy észak-amerikai, de mind a kettő észak-amerikai stílusú. By the way, nem lenne rossz akár egy dél-amerikai stílusú épületcsomag sem, de nyilvánvalóan olyan épületcsomagokat fognak kihozni, akár ingyenes, akár fizetős tartalmak kapcsán, amely országokban több City Skylines 2, illetve City Skylines játékos található. Ennek megfelelően azt kell gondoljam, hogy a legnagyobb piac nyilván Észak-Amerika, de az európai, illetve a kínai piac is jelentős. Valóban egyébként dél-amerikai játékosok közül, pláne gamerek közül, akik City Skylines 2-t játszanának, viszonylag kevesebbet találunk. Építkezzünk tovább. Most az lenne a cél, hogy a 8. szintet érjük el. Ami nagyon tetszik nekem ebben a csomagban, hogy gyakorlatilag mindenféle méretre van megfelelő épület, és ebből következően talán könnyebb vele építkezni, mint egy francia vagy egy német csomaggal, ahol ráadásul bizonyos épületeknek az egyik fele a tűzfal, tehát azt ott meg kell gondolni, hogy hogyan építkezzen vele az ember. Amit még én eddig nem próbáltam ki, de most már tényleg tervezem, azt, hogy hogyan lehet kínai stílusban fölépíteni egy várost, úgyhogy egy keleti stílusú várost tervezek, a neve már meg is van, Lotus Citynek fogom nevezni, vagy valahogyan így, nem biztos, hogy ide is betolom a Cityt, mert már több City van a repertoárban, de a Lotus az mindenképpen szerepelni fog benne, és ezt majd a Twitch-en tervezem elkövetni, a Twitch-et is eléritek Andrew City Life néven, és mivel ott a külföldi követők kicsit nagyobb számban vannak, mint itt a YouTube-on, ezért arra gondoltam, hogy e hét vasárnap, azaz március 23-án elkövetjük az első angol nyelvű Twitch-et, úgyhogy ha érdekel benneteket egy ilyen fajta Twitch, akkor várlak szeretettel 16 óra 30-tól a szokásos időpontban. Közben áthelyeztem az egyik iskolát, ez amiatt történt, hogy a lefedettség kicsit jobb legyen, de valószínűleg, hogy majd a költségvetést kell egy kicsit megnyomni, hogy újra 100% legyen. Most nem emlékszem rá, de valamennyit visszavettem belőle. Az egészségügynél, illetve a temetkezésnél egészen biztosan az azért néz ki ilyen csehül. Közben pedig azt is kipróbáltam, hogy vajon sétáló utcákat le lehet-e zárni ilyen kuldösszekkel, és jelentem, ez itt is működik.
Itt most ezt csak kipróbáltam, de majd a későbbiekben még dolgozunk az ügyön, hogy hogyan lehet ezt a cul-de-sac-et, illetve a különböző körforgalmakat is a sétáló utcáknál minél jobban kimaxolni. Menjünk akkor tovább, a pénzünk már egészen szépen alakul. Most éppen egy olyan problémával szembesülünk, hogy koszos az erőmű, mert hogy a szemétszállítás kapacitása már nem elégséges, úgyhogy a szeméttelepet mindenképpen ki kell bővíteni. Amúgy baromi drágák ezek az épületek, már itt a szemét égetőre és társaira gondolok, tehát az, hogy egy újat építsünk, jelen pillanatban kölcsön nélkül meg se lehetne oldani, mert ilyen 750 000 meg 1 millióba fáj, például egy szemétégető vagy egy újrafeldolgozó központ, úgyhogy most egyelőre jó lesz az, hogyha ezt itt kibővítjük egészen az autópályáig. És akkor, hogyha még fokozottabban jelentkezik majd ez a probléma, akkor gondolkozunk rajta, hogy mit lehet ezzel kezdeni, illetve föl lehet szerelni még egy ilyen épülettel is a szeméttelepet, ezáltal gyorsabb lesz a hulladékfeldolgozási sebessége. Itt még folytatnám a villamost, ez a leendő 2-es villamos lesz, csak eléggé randán néz ki, de mindjárt ezt is megorvosoljuk. És itt lesz majd egy urokvágányban a végállomása. Ez csak egy ideiglenes végállomás, a későbbiekben majd lehet ezt bővíteni. Most ilyen nagyon pici és nagyon furcsa hurkot fogok csinálni, mert ott a rámpa miatt már nem tud visszajönni, de itt még pont igen. Eléggé élesen kell kanyarodni, de természetesen ez jó lesz így is, és akkor még itt van egy olyan probléma, hogy hiába néz ki úgy, mintha megépítené, nem építi meg. Tehát itt egy radikálisabb megoldást kell választani, lehet, hogy még a végén az utat is el kell onnét törölni, mondjuk semmi probléma nincsen ezzel, mert ez így is megoldható. Most vissza tudom már építeni a villamost, és most hiába jelezvi, hogy ez így rendben lenne, mégsem tudom az utat visszaépíteni, úgyhogy arra gondoltam, hogy akkor megoldjuk ezt ilyen gyalogúttal, de még úgy se engedi, akkor a gyalogutat csak ide tudom majd behúzni. De teljesen jó lesz ez így is, nem olyan nagy forgalomra számítok itt. És amúgy pedig lehet majd bővíteni a gyárnegyedet, mert hogy abból is származik még extra bevétel. Kíváncsi leszek egyébként, hogy a CS2 mikor jut el odáig, hogy legyen egy ilyen Industries típusú kiegészítője, mint a City Skylines 1-nek. Jelenleg ugye a Signature Buildingek azok, amelyeket nagy gyárépületeket adják. Ezek egyébként egészen jól néznek ki, és talán ezeket a legkönnyebb elérni az összes Signature Building közül, mert gyakorlatilag csak a speciális ipari területek közül kell kijelölni 5-öt vagy 10-et. De a későbbiekben majd még érdeklődéssel várnám, hová tud fejlődni ez az egész gyáripar. Az látszik, és ezt nagyon megdicsérem ebből a szempontból a készítőket, hogy már az elején egy komplex gazdasági rendszert építettek föl, és bár ez sem teljesen valósághű, mert például az életszerűtlen, hogy mondjuk egy nagy szupermarket csak festéket áruljon, most mondok egy példát, de azért a rendszer eléggé jól működik, és nem kell hozzá nagyobb közgazdasági tudás, hogy tudja is az ember ezt menedzselni. Egészen egyszerűen csak meg kell nézni a production fülön, hogy mi az, amiből hiány van,
és annak megfelelően kell építkezni, mint például én most, mivel itt egy enyhe szénhiány mutatkozott, ezért az első szénbányát föl is húztam. Ez bőven elég lesz arra, hogy a szénerőműnek a nyersanyagait biztosítsa. És még lehet tovább is ezt bővíteni. Nem szép, viszont nagyon hasznos. Tehát a gyárnegyednek nem az a funkciója, hogy szép legyen. Egyébként meglep az, hogy ezen a Vancouver térképen mennyi fajta nyersanyag van, gyakorlatilag egy egész erőforrás halmon csücsülünk. Mind a mélységi vízbázisok tekintetében, mind pedig a szén, olaj és egyebek szempontjából. Ami azért jó, mert akkor könnyebb lesz a városnak a költségvetését menedzselni. Ugye, hogyha nem kell importálni ezeket a nyersanyagokat, akkor már is egyszerűbb az életünk. Ami még szerintem egyébként bekerülhetne, ami a CS1-ben már viszonylag korán bekerült, tipikusan olyan épületek, amelyek a szénbányákra jellemzőek. Most arra gondolok, hogy az alapgyár épületek is tartalmazhatnának ilyet. Nézzük tovább, mi az, amiből még hiányunk van. Úgy látom, hogy éppen a répa nincsen, és a répát nem csak a nyuszika szereti, hanem Cocktail City lakói is. Természetesen itt csak a zöldségre gondolok, és semmiképpen sem másra. Ide viszont le lehet tenni egy zöldségfarmot, szigorúan csébetűvel írva, hosszú ővel és csével, mint zöldség. És ezt még itt ki lehet bővíteni, szépen okosan. Meg itt is egészen az útig el lehet ezt húzni. És innentől kezdve akkor már ebből sem kényszerülünk importra. Ott már meg is épült egy kis üvegház, de majd a későbbiekben ez fokozatosan egyre bővülni fog. A többiből elenyésző a hiányunk, ami inkább problémás lehet, az az, hogy a feldolgozottabb termékekből, tehát a benzinből, illetve az üdítő italokból van hiányunk, és az üdítő italhoz is ez a répa, illetve gabona fog kelleni. Én nem tudom, hogy ezek Kubutisznak, ezek a Cocktail City lakók, meg hát természetesen Cocktailt is, de az még nincsen a játékban, de ami késig nem múlik, lehetséges, hogy idővel majd újabb nyersanyagok is be fognak kerülni, illetve újabb késztermékek is, bár ennek a menedzselése azért nem annyira kifinomult, mint mondjuk egy annó 1800-ban, vagy akár a High-Rise City-ben, tehát itt ezt viszonylag könnyebben meg lehet oldani, többek között azért is, mert hogyha valami nincsen, akkor azt importálni fogják, tehát viszonylag egyszerűen működik a rendszer, csak neked azért érdeked, hogy minél inkább önellátó legyél, hogy azt ne kelljen importálni, illetve hogy ez késedelem nélkül be tudjon érkezni a gyárakba. De ebben a tekintetben azt lehet mondani, hogy a City Skylines 2-nek a rendszere a sokkal egyszerűbben kezelhető, mint a CS1, ahol bizony előfordulhatott, hogy akár az üzletekben késztermékhiány volt, vagy akár a gyáraknál valamilyen nyersanyag hiány mutatkozott. Itt már az export-import rendszernek köszönhetően ez azt lehet mondani, hogy szinte teljesen automatikus, ennek minden előnyével és hátrányával együtt. Az előnye az nyilvánvalóan az, hogy egyszerűbben kezelhető, a hátránya pedig az, hogy kevesebb kihívást tartalmaz ezen a téren a játék. Közben
Fölépítettem ide két kicsi parkot, ezt még itt ki tudjuk bővíteni. Eléggé betoncentrikus lesz itt minden, de ott bánya-kánya. Jó lesz ez így is. És ugyan ügyeskedtem vele, hogy ne rombolja le a házat, de ez nem sikerült, nem baj, majd újra épül. Ide jöhet egy kicsi pavilon, a másik helyre meg egy kicsi szökőkút, és ezzel meg is vagyunk. Egyébként ezeket szerintem érdemes próbálgatni. Tök jól néz ki. Szerintem most ez a negyed, olyan színpompás, még ebben a téli időszakban is, de hát Vancouver már eléggé északra van Amerikában, és ez már nem is Amerika, mármint nem is az Egyesült Államok, hanem Kanada, még akkor is, hogyha határváros. Egyszer egyébként nagyon szívesen elmennék oda is. Most akkor következzen egy college építése, amelyen rögtön kioldottuk a kelet-európai irodát is, amely egy signature building. Ezt a college-ot választottam, mert ez a legolcsóbb, mint építés, mint pedig fenntartás szempontjából, és akkor egyelőre itt lesz majd a 2-es villamosnak a végállomása. Ez egy olyan villamos lesz, ahol viszonylag sűrűbbre próbálom venni a megállókat. Nem lesz túlságosan hosszú, de hát nem a jelennek, vagy nem csak a jelennek építjük a villamos, hanem a jövőnek is. Ennek megfelelően majd a későbbiekben ez jelentősen hosszabbodni fog. Egyelőre így a Bloody Mary-t fogja összekötni az új negyeddel, amit még nem neveztem el. Egy keresztirányú villamosról van szó, itt keresztül jön Cuba Librén, itt találkozik az egyessel, és akkor egyelőre itt lesz a végállomása. Ez azért jó, ez a hurok, mert ez a későbbiekben majd bővíthető, tehát amikor bővíteni fogom a villamosvonalat, akkor is meg fogom tartani ezt a hurkot. Tetszik ez a megoldás, hogy a térnek a két irányából jön be. Nevezzük is el akkor ezeket a villamosokat, illetve színezzük ki. Úgy gondoltam, hogy most akkor T1 és T2-nek fogom őket nevezni. Minden városban valami más jelölést alkalmazok, de a villamos az általában mindig valami kiemelt a városaimban. És akkor a T1 lesz a crossing line, hiszen az, ami észak-déli irányban átteli a várost, és a T2 pedig a college line, hiszen ez az, ami a főiskolához közlekedik egyelőre. Már el is kezdtek kijönni a T2-esek, ezek a narancssárga villamosok. A későbbiekben arra lehet majd gondolni, hogy esetleg egy összekötő vágányt beépít az ember ott a Cosmopolitan és a Bloody Mary között, illetve lehet, hogy arra meg is fogom hosszabbítani, ami pedig biztos, hogy itt majd még tovább mehet ez a villamos. Már meg is építem egyébként neki a helyét. És ez is végig sétáló utcán fog közlekedni. Itt következhet egy kis lehatárolás. Általában az ilyen sétáló utcás, villamosos részekre én vagy az üzleteket szeretem rakni, vagy ezeket a mixed rezidentálokat, lévén, hogy nagyobb forgalommal és jobb közlekedési lehetőséggel számolhatunk majd a jövőben. Ide pedig jöhetnek a sorházak. Nagyon örültem neki egyébként, hogy mind a két amerikai csomaggal kaptunk sorházakat. Jöhet ide a Mixed Residential, és akkor ide szerintem
egész egyszerűen fával kitöltöm a helyet, jó lesz az is, és majd itt fog tovább jönni a 2-es villamos. Egyelőre nem számítok nagy forgalomra, de ami késik, az nem múlik. Itt nagyon jól beépült a kórház környékén, és tényleg ezek az Urban Promenades házak még itt téli időben is jól néznek ki. Ha kitavaszodik, akkor meg aztán majd pláne vonzó látványt fognak nyújtani. Viszont megint sikerült egy olyan térképet kiválasztanom Eurográdhoz hasonlóan, ahol hosszabb ideig tart a tél. De nem baj, mert igazán jó trópusi térképet nem találtam, úgyhogy most ez dobta a gép. Azt látom, hogy az egészségügy az csapnivaló, 53%-os, úgyhogy még 2 kicsi klinikát építeni fogok. Most már ezt viszonylag lazábban megtehetjük. Annyiban változott a történet, hogy Cocktail City lakói már egyre elégedettebbek, 2 kritikus pont van még, az egyik az egészségügyi szolgáltatás, a másik pedig, hogy túlságosan sokat kell gyalogolni az iskoláig. És akkor még egy ilyen kicsi klinikát. Aztán a későbbiekben ezek majd nem fognak kelleni, most még ilyen vésztartalék igazából, mert nagyon sokan betegek. De ez azért is van, ezt majd utóbb veszem észre, mert hogy levettem az egészségügynek a támogatását. Építsük meg akkor ezt a kelet-európai stílusú irodát, amely ide illeszkedni fog. Egyébként pont az ilyen terek azok, amiket jól föl lehet majd építeni, akár az új Mediterranean Heritage házakkal is. De most úgy döntöttem, hogy ebben a városban inkább csak a leisure venues épületeket fogom megépíteni, és a Mediterranean Heritage-et, majd ezt egy másik városban fogom nektek megmutatni. Ez legyen tisztán amerikai típusú város, vagy úgy nagyjából signature buildingeknél persze nem vagyok ilyen szigorú, ott jöhet bármilyen típusú, és mivel ez az új kerület már elkezdett kialakulni, ezért akkor itt az ideje, hogy megalkossuk. Ez egy jó nagy kerület lesz, mert egészen odáig az autópálya csomópontjáig fog tartani, és itt ennek a helye valami kis központi park lehet, bár nem néztem rá Vancouver térképére, de azt gondolom, hogy ott majd valami központi park lesz, valószínűleg, hogy Cocktail Cityben is. Nevezzük is el, a Mulberry Crossing helyett adjunk egy cocktail nevet neki, mint eddig az összes kerületnek, közben sikeresen elértük a 8. szintet, amely a mai videó végét is jelentené, de még mindenképpen el akarom nevezni ezt a kerületet, és így a Martini cocktail jutott eszembe az M betűből kiindulva. A Martini, amely egy ginből és vermutból készített koktél, melyet olívabogyóval, vagy citromhéjjal, vagy esetleg mind a kettővel díszítenek. A nyugati világban az egyik legismertebb báritalnak számít, és egyike a 6 alapitalnak, az italkeverés művészete klasszikus könyvében. Vannak szárazabb, vannak édesebb verziók, és különböző változatai vannak, mint például a tökéletes martini, amely egyenlő arányban tartalmaz édes és száraz vermutot, vagy a mocskos martini, ahol a koktélhoz még az olajbogyó levéből is adnak. Illetve vannak olyan változatok, ahol például még a vermuthoz vodkát is kevernek, ez a vodka martini,
és az eredete az egyik elmélet szerint a martini 1911-ben született, a New Yorkban található Knickerbocker hotelben, és a koktélt feltaláló csapost hívják martininek. Minden esetre ma ez egy közkedvelt italnak számít, és hát van, aki szárazon szereti, van, aki édesen. Én egyébként a martini pezsgőt szeretem leginkább, és abból is az édes változatot, úgy, hogy ha a tanítványok mondjuk kedveskedni akarnak, évvégén mondjuk egy ballagás kapcsán, vagy van, hogy a felnőtt képzésen, és hoznak valami ajándékot, és esetleg meg is kérdezik, hogy milyen italt szeretek, akkor nálam egyértelműen az édes aszti martini pezsgő a befutó, aminek 5000 forint üvegje, de van, amikor 3000 ér is ki lehet fogni, ilyenkor általában rögtön 2 is veszek, és ezt különleges alkalmakra tartogatom. Például, hogyha egyszer elérjük az 500 feliratkozót, akkor egészen biztos, hogy egy üveggel ki fogok nyitni. Mivel sikeresen teljesítettük a 8. szintet, akkor ezzel én megköszönöm szépen a szíves figyelmeteket. Ez volt a City Skylines 2 hétfői kiadása. A jövő héten pedig 3 különböző városban fogom megmutatni a 3 különböző új content creator packeket. Biztos vagyok benne, hogy nagyon szépek lesznek ezek, és akkor záró akkordként, csak hogy ne legyen ilyen csúnya ez a temetkezési probléma, most veszem észre, hogy bizony erőteljesen levettem a temetők, illetve az egészségügynek a támogatását, mivel most már 30 000-es profiton vagyunk, ezért ezt szépen vissza lehet venni, még így is bőven fog maradni a kincstárban, viszont legalább Cocktail City lakói nem fognak dögledezni, hanem újra a kedves egészségnek örvendhetnek. Mindenkinek kellemes hetet kívánok, szerdán újra Blood Bar Tycoon, pénteken pedig Civilization a világháborúval. Sziasztok!